Ebben a mai videóban a természetes immunerősítőkről és immunrendszer szabályozókról lesz szó. Szeretettel köszöntök mindenkit! Az immunrendszerünket két tényező gyengíti nagymértékben, a krónikus stressz és a cukor, ezen belül minden, ami cukorrá alakul a szervezetünkben, tehát a gabona és a finomított szénhidrát is cukor. A D-vitamin az immunrendszer minden egyes egységével kapcsolatban van valamilyen módon, a T-sejtekkel, a B-sejtekkel, a falósejtekkel és a neutrofilekkel is. Az immunrendszer minden egyes egységének van a D-vitamin receptora. Amikor valakinek a szervezetében citokin vihar van, akkor a D-vitamin kulcsfontosságú, hogy kellő mennyiségben álljon rendelkezésre, mivel szabályozza, kiegyensúlyozza az immunrendszer működését, ezért autoimmun betegségek alatt is kulcsfontosságú a pótlása. A D-vitamin mérsékli a vírusok által okozott károkat, és a fertőzésekből való gyorsabb regenerálódást is segíti. A testünkben kétfajta D-vitamin van, az egyik az inaktív, a másik az aktív. A cukor ront az inaktív D-vitamin aktívvá alakulásának a mértékén. A C-vitamin fokozza a fehér vérsejtek mozgékonyságát, tehát aktívabbá teszi őket, és serkenti a fagociták, a falósejtek elnyelő képességét, tehát azon képességét, hogy a kórokozókat elpusztítsák. A fehér vérsejtekben 100-szor nagyobb koncentrációban található meg a C-vitamin, mint a vérben. Ez is mutatja a jelentőségét az immunrendszer működésében. A C-vitamint ideális élő ételekkel bevinni, vagy ételalapú étrendkiegészítőkkel, vagy olyan készítményekkel, amelyek nem csak aszkorbinsavat tartalmaznak. Jó C-vitamin forrás a savanyú káposzta, a citromlé, a paprika, a homoktövislé és a friss leveles zöldségek többsége. Érdekességként jegyezném meg, hogy a C-vitamin molekula nagyon hasonlít a cukorhoz, ezért ha cukorral együtt fogyasztunk C-vitamin, a testünk mindig a cukrot használja fel először. Ezért van az, hogy a cukorbetegek nagyon gyakran C-vitamin hiányosak. A cink a következő kulcsszereplő az immunrendszer működésében. Az alacsony cink szint alacsony fehér vérsejt szintet eredményez. A cinkre szükség van a nyirokrendszer, főként a nyirokcsomók működéséhez, és cink nélkül a T-immunsejteket kondiban tartó csecsemőmirigy is összezsugorodik. A nyirokcsomók egyik fontos szerepe a kórokozókat elzárni, visszafogni, hogy ne terjedjenek tovább a szervezetben. Tehát amikor fertőzés van, komoly háború folyik a nyirokcsomókban az immunsejtek és a kórokozók között. A cinket rövid távon bevihetjük önmagában is, de hosszú távon érdemes a többi nyomelemmel együtt szedni, ugye szelénnel, rézzel, jóddal, mivel a nyomelemek működése egymással összefügg, így hosszú távon nem túl jó egyiket vagy másikat önmagában alkalmazni. A probiotikus ételek, a bélflóra támogatók, mint az erjesztett zöldségek vagy a kefir, a bélflóra megtámogatásán keresztül erősítik az immunrendszert. Egyes bélflóra baktériumok elősegítik az antitestek termelődését, amelyek a nyálkahártya védelemben játszanak szerepet, mások a kórokozók kiszorítását segítik. A bélflóra elősegíti a bélfal integritásának fenntartását, ezzel csökkentve az autoimmun betegségeknek az esélyeit. A bélflóra butirátot, másik nevén vajsavat termel, mely vegyület serkenti a T-immunsejtek termelődését, de a vércukor normalizálásához is komoly mértékben járul hozzá, így az elején említett fő immungyengítő a cukor hatásait mérsékli. A tiszta méhpempő serkenti az antitestek termelődését, fokozza az immunrendszer antibakteriális aktivitását, ezzel pedig jelentős támogatást adva az immunrendszernek. A pempő elősegíti a belső szervek, szív, tüdő, más, a többi szöveteinek a regenerálódását, mondjuk ha valamilyen probléma volt az adott szervvel, így szinte minden testi funkcióra hatással lehet. A téli betegségek megelőzéséhez, illetve pollen és ételallergiákkal összefüggő immunproblémáknál kifejezetten hatékony. A méhpempő immunerősítő hatásaiért a 10-HDA-sav és a royalizin peptid a fő felelősek. A fekete bodza hatóanyagai képesek gátolni a vírusok bejutását a sejtekbe, és akadályozzák a vírusok szaporodását. Különösen az influenza vírussal szemben eredményes, de a 2020-as járványt okozó vírussal szemben is
igen hatékony. A fekete bodza flavonoidjai és antioxidánsai fokozzák az immunválaszt, növelik a citokin termelődést, ami fertőzések esetén elősegíti a gyorsabb regenerálódást. Sokan jelezték nekem azt vissza az elmúlt években, hogy a szambukol bodza sziruppal gyakorlatilag a gyerek hiányzását az iskolából szinte teljesen nullára csökkentették le. Az algákkal feltáplálhatjuk a szervezetünket, így az immunrendszernek kellő mennyiségben áll a rendelkezésére majd vitamin, nyomelem és antioxidáns ahhoz, hogy védekezni tudjon. A spirulina gazdag olyan poliszaharidokban, amelyek serkentik az immunrendszer főszereplőjének, a makrofágoknak és a természetes ölősejteknek az aktivitását. A klorella klorofil tartalmával a méregtelenítésen keresztül ad komoly támogatást az immunrendszernek. A kelpmosszat és a litotamnium gazdag, jól hasznosuló nyomelemekben, például a cinkben, szelénben és jódban, melyek, ahogy az elején már beszéltem róla, elengedhetetlenek a hatékony immunvédelemhez. A beta-glükánok képesek stimulálni a makrofágokat, a neutrofil granulocitákat és a dendrikus sejteket, ezzel növelve az immunsejtek kórokozó elnyelő képességét. Fokozzák az interleukinok és a tumornekrózis faktor termelését is, mely vegyületek kulcs szerepet játszanak a gyulladásos folyamatok szabályozásában, illetve a daganat és vírus fertőzött sejtek szaporodásának a gátlásában. A beta-glükánt be lehet vinni kapszula tabletta formában is, de jó beta-glükán forrás például a sörélesztő pehely is. A ganoderma, vagy másik nevén a reishi, növelni tudja a fehérvérsejtek és a természetes ölősejtek számát, mely utóbbiak a vírusok és a rákos sejtek ellen küzdenek. Tartalmaz triterpéneket, amelyek ugye gyulladáscsökkentő és antiallergén tulajdonságokkal bírnak, fokozza a B és a T sejtek szaporodását és adaptogén hatásokkal is rendelkezik, ami azt jelenti, hogy segíti a testünknek alkalmazkodni a stressz helyzetekhez. A ganodermából célszerű olyan készítményt választani, szedni, amely nem vagy nem csak a gomba örleményét, hanem a gomba hatóanyag koncentrátumát is tartalmazza. És a plusz egy a végére a böjtölés, például az időszakos böjtölés. A böjtölés hatására az immunsejtek, új immunsejtek jönnek létre a csontvelőből, és megnő a növekedési hormon szintünk is, ami a sejtek fiatalon tartásához kell. A böjt alatt a mikrobioma, bélflóra, baktériumai szaporodásnak indulnak, és diversifikálódnak, azaz sokszínűvé válnak. Az immunrendszerünk 80%-a a vastagbélben van. A böjt sokat segít autoimmun betegeknek, a túlfűtött immunrendszer normalizálásában és a gyulladások mérséklésében. A rendszeres böjtök hatására csökken az inzulinrezisztencia, ami jobb vitamin, ásványanyag és nyomelem hasznosulással jár, így végeredményben az immunrendszer számára több mikrotápanyag áll majd a rendelkezésre. Ha még nem láttad volna a korábbi videómat arról, hogy hogyan fejlesz magadnak erős immunrendszert, javaslom következőnek ezt a videót megtekinteni. Ha szeretnéd, hogy más is megtudjon többet ezekről az immunerősítőkről, kedveld és oszd meg másokkal is. Jó egészséget kívánok neked, találkozunk a következő videóban, addig is az egészség legyen veled!